Majdnem. Hú, és így jobbról-balról csatolnak az objektívek, bazdmeg. Bazdmeg, világsztárok vagyunk! Itt tántorgok, bazdmeg. Zsuzsi fotózza a Ricsit, Ricsi meg kamerázza Zsuzsit. Ja, kis passzolnak. Ugye beteszem a Tupac-et. Hova? Hol a Tomo? A Zsuzsit nézed? Tomo kukkerezik, éjszakai üzemmódba. Az meg. Nem rum ez? Olyan, mintha rum lenne. Már semmit inni. Majdnem összeestem. Hoho! Ráléptem, Ne törd össze! ráléptem az árpinaton valamire. Úristen! Csak a kezed van kin. Most kurva hülyén érzem magam. Csak a kezed van kin. Terpeszállásba. Úristen! Basz meg! Azt a tudom, azok. Még tóljál magadon egyet. Happy. Legközelebb, ha együtt alszunk. Nem lesz legközelebb. Nincsen veled gáz. Jó meleg van. Nem tolta ki magát. De, az én bakkancsom, hát videózd már le, olyan, mint a Gulliver cipője. Fú. És kettő objektív és szegeződik rám, az egyik lesz folyamatosan, a másik csak pillanatfelvételeket vesz föl, de az is elég. De Ricsi. Csak a kezed van kin még mindig. Kurán szeretnék kijönni. Lépjél már előre. Lépj előre. Egyről a kettőre. Akár. Na gyere. Igyekszem. De így... azért két objektív szegeződik, megint rálőtt, tehát így elég nehéz azért. Tomo megkucolja a halakat most. A Tomi ez nagyon kemény. Majdnem mint a vídeo. Élnek? Igen? Ez a Gárpi. Figyelj, Tomi. Ha én még egyszer szeretnék aludni az Árpival, akkor mondjad, hogy te nem szeretnél aludni az Árpival. Nem tudok bejutni. Olyan vagy, mint bazd meg Amsterdamban a kurvák a vitrínbe. Az a baj, becsuknánk az hogy ajtót. nem hasonlítasz Jackie Chan-re, mert egy szaltóval beugrik, az kész, érted? Az üvegajtó mögött nyomhatná Nem egy hasonlítunk striptease. neki erre. Nem is nézd. Nem. Nincs. Egyébként hasonlítasz rá, csak nem olyan ferd a szemed. Megittuk a törköt, bazd meg. Meg. Engem Meg, hagyja. bazd meg. Akkor a hagyjál, azért, Meg, mert bazd meg. föl fogok robbanni. Nekem a hangom sincs bazd. És törköt ittam valami. Törpét? Törpét én is ittam volna. Törpét? Törpét csinálok a kezemből. Most kiszabadul a vén kurva, lesz koncertje. Azt a kurva Már megint? tényleg. Ja. Most szabadul, igen. De a baj van, mert nem adták el, bazd meg a jegyeknek a 20%-át vették meg. De ki a fasz kíváncsi arra a hülye De a kurvára? többi az VIP-jegyben elkell, érted? Ez csak tea! De tényleg? Én is azt mondanám.